az agya furt macska. Nasreddin Hodzsa tejet vásárolt a bazárban, hazavitte, és így szólt feleségéhez. Valami jó kis süteményt készíts nekem ebből, jó-e? De az asszony édesség helyett csak hamuban sült lepényt készített. Másnap a Hodzsa ismét elment tejért. Asszony, ezt mézed meg, jól hallod-e? Legalább édes tejet hagy igyak már. Ám az asszony megint csak hamuban sült lepényt adott a Hodzsának. Harmadnap aztán újra hazavitt a tejet. Megint szépen kérte, legalább melegítsd meg ezt a kis tejecskét, jó-e? De mikor megint csak hamuban sült lepényt kapott, a türelme elfogyott. Te asszony! Háromszor vettem tejet, egyszer sem került asztalra. Mi történt? Jaj, jaj, nagy tolvaj ez a mi macskánk, mindig ellopja a tejet, így az asszony. Nasreddin erre egy szót sem szólt, fogta felesége egyetlen pár papucsát, s a ládába zárta. Mit művelsz, Nasreddin? Hát nem járhatok mezitláb világcsúfjára, ki elől, mi elől zárod el a papucsomat? Hogy-hogy ki elől? Hát az elől a tolvaj macska elől. Ha el tudta lomni azt a pár tallért érő tejecskét, biztos megpróbálja ellomni ezt a szép, drága papucsodat is. Legjobb lesz, ha mostantól mezitláb jársz.